Ehhez hasonló terített asztal várja majd az érdeklődőket húsvétkor a múzeumfaluban. Az ünnepi menüben az ilyenkor szokásos ételek sárga túró, kolbász, kalács, tojás és főtt sonka is szerepel majd. A sóstú gyógyfürdői látványosságban azonban már korábban elkezdődik a húsvétra való felkészülés. Április 13-án csütörtökön nyitják meg a Kisütött mesék című időszaki kiállítást, amelyen a gyerekek interaktív mesefoglalkozáson vehetnek részt, és a mézesbáb készítést is kipróbálhatják. Nagypénteken a hagyományos tojásfestés következik, valamint a görög katolikusok ünnepi ételeit készíthetik el a vállalkozó kedvűek. Nagyszombaton és húsvétvasárnap pedig a megismételt tojásfestés mellett állatsimogatót szerveznek a kicsiknek. Húsvét hétfőn pedig reggeltől estig programok várják a látogatókat. A 10 órakor nyitunk, 10:30-kor a Pálinkaházban kiállítás nyitás lesz megint, egy másik kiállítás nyitunk, és utána pedig a Jánkmajtisi portánkon, a Sóstói Múzeumfaluban pedig a hagyományos húsvéti locsolkodást elevenítjük föl, hiszen ez már annyira megváltozott, hogy a mai ember biztos nem örülne neki, ha egy vödör vízzel a lányokat nyakon öntenék, de hát régen valamikor ez volt a szokás. Ezt eleveníti föl a Nyírségtánc együttes, utána lesznek gyerekfoglalkozások, ez a kisütött mesék, interaktív mesefoglalkozás, aztán utána délután 2 órakor istentisztelet, 3 órakor vásári komédiát mutatunk be. A sajtótájékoztatón bemutatkozott a József András Múzeum április 1-jével kinevezett igazgatója is. Rémiás Tibor elmondta, szeretne nagyobb országos jelentőségű kiállításokat a múzeumban megrendezni. Az én pályázatom arról szól, hogy egy múzeumbarát, egy nyitott múzeumot szeretnénk csinálni. Tele érdekesebbnél érdekesebb attrakciókkal, ezek nagy volumenű kiállításokra gondolok. Ezek az attrakciók természetesen interaktívak lesznek, ugyanúgy a gyerekek, mint a felnőttek számára is vonzó kiállítások. Természetesen a kiállítások azok mindenféle múzeumpedagógiai foglalkozásokkal is el lesznek látva, és hát én nagyon remélem azt, hogy ezt elsősorban a nyíregyháziak szívesen fogadják, de a megyébeliek, és hát én szeretném, hogy ezeknek országos hírük is legyen ezeknek a kiállításoknak. Az igazgató tervei szerint az éves események között nagy hangsúlyt fektetnének az évfordulókra, így többek között megünnepelnék a múzeum megalapításának 150 éves jubileumát is.